Fiúk nélük beígérték, hogy készítenek tarhonyát, és én a kezembe tartok egy fantasztikus jópofát. Nem ehhez szoktunk, mert nem ilyen fazonban látjuk. Ezt a Dubsié készítik, ez egy 8 tojásos, kézzel készített tarhonya. Hát fantasztikus, mivel hogy bajnokságot nyertek a tarhonya készítéssel, nem is akármilyen tarhonyát fogunk a kezünkben, úgyhogy igyekezzünk és törekedjünk arra, hogy minőséget vásároljunk, mert ma bizony az embereket nagyon becsapják, hogy ígérnek ilyet, olyat, amolyat, és közben meg nem azt tartják a kezükben. Ez egy hiteles, valódi, magyar készítésű, orosházi, és nem csak libamájpástétomat készítenek ott, hanem nagyon jó tarhonyát is. Mondd, hogy vegyük Hőmérsékletre le kell lenni, ne felejtsük el, hogy ne legyen túlhelítve az edény, mert könnyen oda éghet, mivel hogy itt sem használunk zsír, más egyéb járulékos anyagot, hát a sót azt azért itt nem tudjuk nélkülözni, de nem kell annyit tenni majd hozzá. Nagyon jól néz ki, valóban. Profi szinten kevernek a diók. Nem lehet még tenni bele? Mennyi folyadékot kell tennünk ehhez a tarhonyához? Szerintem a tarhonya. Fél liternyi vizet kell hozzátenni? 4 decibel. 4 decibel. Tehát nem úgy, mint a rizsnél, ehhez kevesebb Szívem? kell. Szívem? 3 decibel. Helyesen. Hopp, össze kell keverni. Még abból is egy kicsit. Jó, elég lesz. Összekeverjük, felforraljuk, sót légy szíves kanálba. Megvárjuk, míg felforr. Ilyenkor már lehet magasabbra venni a hőmérsékletet. Forralás után viszont már újból le lehet visszavenni, ugyanis az edény tartja a hőt, és nem lesz rá szükség. A fedőt majd rátesszük, hogyha fölforrt az edényünk, és utána már a gőzben fog készre főni ez a finom tarhonya. Ha fölveszünk, akkor hamarabb forfog. Jó, tegyük le, igen. Tedd le, és akkor megnézzük csak azt mondtam, hogy most 40 foknál fog forni. Hát hihetünk ennek az időmérőnek, de hát sokszor olyan csábítóak az illatok, hogy bizony arra gondolunk, hogy igazán meg kell győzni, hogy fölemeljük a fedőt, pedig hát ezt vissza kell tartani, ezt az érzést, mert így a zárt rendszerű főzés teszi lehetővé a gyors főzést, de ha minduntalan fölemeljük a fedőt, akkor kiengedjük a gőzt, és mindig megszakad a zárt rendszer, és kezdődik előről.